Tisztelettel üdvözlöm a kedves nézőket, Wilhelm Zoltán vagyok, a Pécsi Tudományegyetem Természettudományi Karának docense, illetve Ázsia Központjának igazgatója. A mai alkalommal a kedvenc kontinens részemről, szubkontinensemről, Indiáról szeretnék megosztani önökkel néhány gondolatot. Az előadás címe Miért éppen India? Hogyha 500 évvel ezelőtt lennénk, akkor ez nem lenne kérdés, hiszen nagyon sokan szerettek volna Indiába eljutni, leginkább tengeri úton. Tudjuk, hogy ez Kolumbusznak nem sikerült, Vasco da Gamának viszont igen, 1498-ban elérte India partjait, hiszen India jelentette az akkori világ számára a gazdagságot, a vagyont. Tehát aki Indiával kereskedett, az biztos lehetett abban, hogy nagyon tisztes profitra tesz szert, és nagyon komoly anyagi erőforrásokhoz jut. Hogyha ránézünk erre az ábrára, lehet látni, hogy Krisztus születése után nagyon sokáig India volt az az ország, amely a világ össztermékének legnagyobb részét megtermelte. Ezért is szerettek volna az európai utazók, felfedezők minél előbb Indiába eljutni. Mint ahogy mondtam, ez Vasco da Gamának sikerült először. Vasco da Gama után 500 évvel nekem is sikerült India földjére lépnem. 1997-ben egy nemzetközi konferencián vettem részt, amely egy óriási élményt okozott nekem. Úgy is mondhatnám, hogy India rabul ejtett. Persze ez nem volt rögtön egy szerelem első látásra, hiszen én is, mint a legtöbb európai, először a kulturális sok hatásokkal szembesültem, de amikor kezdtem megérteni ezek mögött a tartalmat, akkor egyre inkább India bűvkörébe kerültem. 1997 után még számos alkalommal eljutottam Indiába, 13 alkalomig számoltam, majd azon törtem a fejem, hogy hogyan tudnék tartósabban ott maradni és Indiában élni, hiszen ekkor már, ahogy mondtam, beleszerettem az országba, kutatási területemmé is választottam, és így pályáztam meg a Delhi Magyar Kulturális Intézet igazgatói posztját, amely azt tette lehetővé, hogy 2015 és 2019 között 4 évig Indiában élhettem, és tulajdonképpen sikerült talán egy olyan hidat képezni India és Magyarország között, amit mindenképpen a kulturális jelzővel illethetünk. De amikor 1997-ben megérkeztem Indiába, akkor, ahogy említettem, igazából sokként hatott az ország először rám, de nem riasztott el, hiszen amikor leszálltam a hinduk szent városában, Varanasiban, a repülőgépről a Ganges partján, akkor egy déjà vu érzés fogott el, hogy én már jártam itt, ismerem ezeket az embereket, ismerem ezt a környéket, tehát egy igen jó érzés kerített hatalmába, és innentől kezdve a sorsom megpecsételődött. Szokták tőlem kérdezni, hogy mi az, ami újra és újra visszahív engem Indiába, mi az, ami vonz. Ebben az előadásban néhány ilyen elemet szeretnék felvillantani, komplexen én magam sem tudom megfogalmazni, de nézzünk néhány olyan jellegzetességet, ami Indiát a világ legsokszínűbb országává teszi, és ez a sokszínűség természetes módon vonzza a geográfust, hiszen jó magam geográfus vagyok, geográfusként dolgozom a Természettudományi Karon, így optimális kutatási lehetőséget is nyújt az ország. Talán kezdjük a természetföldrajzi sokszínűségével. Azért nevezik Indiát szubkontinensnek, alkontinensnek, mert talán a világ leginkább elkülönülő nagy régiója, ez pedig a Himalája óriási láncai teszik lehetővé. Ugye 8000 méter feletti hegycsúcsok magasodnak itt India északi területein a Himalájában, amely lezárta ezt a szubkontinenst az északi, a nyugati és a keleti ázsiai területek felől. És ezek a 8000 méteres csúcsok, amelyekkel sehol máshol a világon nem találkozunk, tehát csak a Himalájában vannak ilyenek, ugye arra predesztinálják ezt a hegységet, hogy a világ legmagasabbjaként tekintsünk rá. Ugyanakkor ebben az országban vannak a mai napig kialakuló, feltöltődő tengerparti síkságok, vagyis a 0 métert, a tengerszintjén fekvő síkságok.
Vagyis elmondhatjuk azt, hogy a világ legmagasabb hegységétől a tengerparti alföldekig jutunk el, tehát a vertikális szintkülönbség is rendkívül nagy ebben az országban. Ugyanakkor az éghajlati különbségek is rendkívül szembetűnőek, hiszen Cserrapunjiban, itt a Khasi hegységben, illetve más néven a Shillong platón mérték a világ legjelentősebb csapadék mennyiségét egy év alatt, az 1800-as évek közepén. Ugye ez azt jelentette, hogy több mint 26 méter csapadék hullott ekkor Indiának erre a régiójára. Viszont voltak olyan pontjai az országnak, például a Tar-sivatag száraz, homoksivatagos területein, ahol egyetlen 1 milliméter csapadék se hullott. Képzeljük azt el, hogy egy országon belül Budapest 56 évi teljes csapadék mennyisége, egy éven belül a különbség. Ebből következően ugye Indiában a trópusi esőerdőktől, ugye a Nyugati-Gátok területén is trópusi esőerdőket találunk, a legszárazabb sivatagokig juthatunk el. Ugyanakkor mindenki talán emlékszik iskolai tanulmányaiból, hogy a Dekkán masszívum a földfelszín legidősebb kéregrészei közé tartozik, több mint 3 milliárd éves kőzetek is találhatóak a Dekkán masszívum területén. Ugyanakkor, ahogy már említettem, vannak fiatal, ma is képződő síkságai Indiának, tehát mondjuk a felszínformák között több mint 3 milliárd éves különbséget is észrevehetünk. Nyilván ez nagyon komoly hatással lesz a tájképre, a mezőgazdaságra, hiszen a talajok képződése és ugye ettől függ nagyrészt. Tehát egy újabb komoly természetföldrajzi mozaikot találunk ebben a tekintetben. A Himalája a mai napig emelkedik, ma is képződő, magasodó hegységről van szó, de ahogy említettem, milliárd éves kőzetek is találhatóak az országban. Tehát ez a rendkívüli természetföldrajzi sokszínűség természetes módon a társadalomföldrajzi különbségekre is nagyon komoly, predesztináló hatással lesz. És hogy ne csak beszéljek erről a területről, hanem mutassak is néhány dolgot. Hadd osszak meg önökkel néhány fotót, amit itt a szubkontinens vidékén fotóztam. Ugye Assamban járunk, amely a észak-indiai síkságok legkeletibb területein helyezkedik el, és innen tekintünk erről az alacsony síkságról, a Brahmaputra völgyéből a Himalája irányába, és nagyon szépen látszódnak azok a himalájai hegységzónák, amelyek erre a térségre, az Assami Himalájára jellemzőek. Úgyhogy egy picit tovább megyünk nyugati irányba, Nepál területére lépünk, amely persze nem India, de hogyha huntingtoni kultúrrégiókat nézzük, akkor mindenképpen ugye az indiai civilizáció része. Az Amadablan nevű gyönyörű szép csúcsot látjuk. Mindez kiegészítve egy vad jakkal, amely egy nagyon fontos emlős állata itt a himalájai magashegységi régióknak. A Kanchenjunga, amely India legmagasabb hegycsúcsaként értékelhető, ugye India és Nepál határán helyezkedik el a világ harmadik legmagasabb csúcsaként, és ugye jelzi azt számunkra az imazászlók tömkelege, hogy itt bizony már buddhista környezetben járunk. És hogyha tovább megyünk nyugati irányba, akkor megérkezünk Himachal Pradesh államba, amely szintén egy himalájai terület, de látjuk talán a fotókon, hogy egészen más jellegű, mint az Assami Himalája, hiszen itt már egy más típusú földrajzi környezetben járunk. Manali nevű turista településről a Himalája irányába tekintve ez a látvány fogad minket, és hogyha átkelünk a Himalája legmagasabb láncain, akkor egy nagyon száraz területre érkezünk meg, úgynevezett magashegységi sivatagba jutunk. Ezt a területet Nyugat-Tibetnek vagy Kis-Tibetnek, indiai nevén Ladaknak hívják, és itt például ugye az Indus völgyébe, amely majd később kilép a síkvidékek területére, hatolunk be, és jutunk el a terület legnagyobb városáig, Lé nevű településig. Szintén ugye ezek a sztúpák vagy csortenek jelzik számunkra, hogy itt bizony buddhista többségű területen járunk, amit továbbá megerősítenek
azok az imazászlók is, amelyek a horizontot keretezik. És némi bizonyíték arra, hogy egy rendkívül száraz vidéken járunk, itt futóhomok formákkal találkozunk ebben a magashegységi sivatagban. Nem egy tipikus látvány, hogyha a föld tájait vesszük szemügyre, hogy magashegységi környezetben tulajdonképpen sivatagi, az általunk ugye klasszikus sivatagi formákként értékelt geomorfológiai jelenségeknek lehetünk tanúi. És hát talán szép fotókat is lehet ezen a területen készíteni. Én mindenképpen büszke vagyok ezekre a képekre, amelyeket itt készítettem ebben a térségben, hogy a távolban lovasok érkeznek. Természetesen a itteni turizmus is ennek a gyönyörű természeti környezetnek a hatására felfutóban van, úgyhogy például a turisták kipróbálhatják itt a tevegelést is ebben a környezetben, igazi sivatagi hangulatot átélve. És ha kilépünk ebből a magashegység környezetből, akkor az úgynevezett észak-indiai vagy Indus-Ganges síkság területére jutunk. Ugye itt Rishikesnél lép ki a Szent folyó, a Ganges a síkvidékek területére. Ugye ez is egy rendkívül látogatott területe Indiának. Azóta, amióta a Beatles megtalálta ugye Maharishi Jogit itt, különösen nagy számban érkeznek ide a turisták, a jogaturizmus egyik fellegvárává téve ezt a területet. Tovább haladva a Ganges alsóbb folyásai irányába megérkezünk Allahabadba, Illhabadba, vagy mai nevén Prajágba, ahol a Ganges és a Yamuna összefolyása található, ahol a világ legnagyobb vallási ünnepeit rendezik meg. Volt olyan év, amikor 70 millió ember végezte itt el a szakrális fürdést, a tisztálkodást, abban bízva, hogy a földi bűneit ezek a szent folyók lemossák, kiegészülve a mítikus Szaraszvatival, amelyet a hinduk szent könyveiből, a védákból is ismerhetünk. És természetesen itt már megjelennek azok a jellegzetes indiai figurák, akiket szaduként vagy jógiként ismerünk, a nágababák, akik megkezdik ezt a fürdést a csillagok legszerencsésebb együttállásakor. És ha tovább haladunk, akkor megérkezünk Varanasiba, a hinduk szent városába, ahol tulajdonképpen több ezer év óta élnek emberek, több ezer év óta a társadalmi-gazdasági élet fókuszában van Varanasi, más néven Benares. Ugye Mark Twain, amikor Indiába érkezett és ellátogatott Varanasiba, akkor mondta azt, hogy Varanasi egyidős az emberiség történelmével, és kétszer olyan idősnek néz ki. Más folyókhoz kapcsolódóan is kialakultak Indiában zarándokhelyek. Ez például, ez a fotó Nashik nevű településen készült. Itt is meg szokták rendezni 12 évente azt a nagy vallási fesztivált, amit egyébként Kumbh Mélának hívnak, és az előbb láttunk egy képet róla. 4 helyszíne van ennek a vallási fesztiválnak Indiában, természetesen ezek mindannyian zarándokhelyek, ugyanúgy, mint Ujjain nevű település, ahol egy színes hölgykoszorú végezte el a szakrális fürdőzést, és most éppen szárítkozik, illetve várja a férfiak megérkezését. A síkvidék, az észak-indiai síkságok területe évezredek óta művelés alatt áll. Elsősorban az Indus mellékfolyóinak vidéke, az úgynevezett 5 folyó vidéke, a Punjab. Ez a fotó ott készült, ahol minden négyzetcentimétert megművelnek, öntözött területekről van szó, a föld egyik legjobb mezőgazdasági területévé változtatta ezt az indiai nép az évezredek során. Tipikus indiai mezőgazdasági táj az Alföld vidékén, az érőben lévő rizs, illetve a pálmafák a háttérben, datolyapálmák, illetve néha bételpálmák is föltűnnek. Ahogy említettem a bevezetőben, India természetes növénytakarója természetesen rendkívül sokszínű, az esőerdőktől, ahol ez a fotó készült, a sivatagokig jutunk el, de az indiai
természetes növénytakaró, az úgynevezett szavanna növényzet, ez a ligetes, magasfüves terület, amelyet az emberek az évezredek során jobbára már Indiában kultúrtájjá változtattak át, de megmaradt még ennek a növénytakarónak néhány természetes életközössége, és olyan nagy testű emlősök élnek ugye itt, mint például az indiai orrszarvú, vagy az indiai elefánt, de az ázsiai oroszlánnak is létezik még populációja Indiában, és hát ki ne hallott volna már a bengáli tigrisről, amely ezen a területen él leginkább. Nekem nem sikerült tigrissel összetalálkoznom szabadban, hála Istennek, vagy sajnos, de ezen a területen, a Ganges legalsó folyásán, a Bengál öböl partvidékén, ahol mangrove erdők foglalják el még mindig ezt a épülő alföldet, viszonylag sok tigris él, bengáli tigris él, és sajnos elég sok az emberek ellen elkövetett támadásaik is ezeknek a tigriseknek. Ha déli irányba haladunk tovább, a Dekkán félsziget irányába és a Dekkán platóra kapaszkodunk föl, akkor nagyon jól látszik az, hogyha itt nézünk körbe, hogy ez a plató, ez tényleg egy tipikus platóvidék, hiszen a legmagasabb területe az szinte síkvidék, tehát igazán platónak lehet nevezni, és ugye viszonylag meredeken, trapézszerűen szakad le a síkvidékek irányába. Ugye itt az északnyugati területen találjuk a világ legnagyobb összefüggő bazalt területeit, amikor a Dekkán levált a déli földségek vidékéről, a Gondvánáról, akkor nagy mennyiségű bazalt kőzet ömlött a felszínre, és olyan tanúhegyeket hozott létre, mint a mi Badacsonyunk, csak ugye itt a vulkáni kürtő az meglehetősen világosan és éppen megmaradt. Thumbs Up, ugye feltartott hüvelykúj hegynek hívják például ezt a bazalt maradvány hegyet. És a Dekkán fennsík többi részén ugye ezeket a mezákat, lapos maradványhegyeket csodálhatjuk meg, hogyha erre járunk, amely szintén ugye meredeken szakad le a környező területek irányába. Most éppen a Khasi hegységben a már emlegetett legcsapadékosabb vidékén járunk Indiának. Ugye Banglades irányába néz ez a peremvidék, ez a peremlépcső, ahol nagyon szép és nagyon sok vízesést csodálhatnak meg az ide látogatók. Illetve a Dekkán további peremvidékein is, például északon, Csitrakot vidékén is gyönyörű szép vízesések tarkítják a tájat. Hogyha picit délebre megyünk, a Dekkán félsziget legdéli területeire, akkor megérkezünk a Nilgiri hegység területére, amely a tea termesztéséről híres. Gyönyörű szép, a zöld számos árnyalatában pompázik ez a táj, amikor ugye a nap is kisüt, mert azért itt a felhőzöttség, illetve a páratartalom igen jelentős. Ebből következik az, hogy a teacserje megél ezen a területen, és ugye ezeket a teaültetvényeket a cserjék közé ültetett fákkal védik egyrészt, másrészt ez a fa a tea fermentálása idején tesz jó szolgálatot, hiszen fűtőanyagként használják. A Dekkán belsejében pedig, ahol a legidősebb gneiszek, gránitok helyezkednek el, gyönyörű szép gránitos lepusztulási formákat látunk, mint például ez az ingókő, amit neveznek Krisna vajlabdájának, vagy Visnu tojásának is az úti könyvek. És végül a tengerpartok vidékére is megérkezhetünk, hogyha Indiában kóborlunk, ez éppen a délkeleti területeken készült ez a fotó, de talán a leghíresebb indiai tengerparti vidék az Goa tagállamára esik. Egy igazi gicses turisták által vásárolt képeslapokra hajazó képpel mutatom meg itt a goai tengerpart vidékét, tehát ez a tipikus naplementés, vörösben izzó kép, amit itt el lehet készíteni. Hogyha vagyunk olyan szerencsések, hogy eljutunk az Andamán és Nikobár szigetekre, a Bengál öböl vidékén, akkor viszont szinte egyedül érezhetjük magunkat ezeken a gyönyörű szép fehérhomokos pálmafás területeken. A
turisták tipikus 3S, a Sun, a Sea és a Sand, a package turisták elsődleges célpontjait élvezhetjük ez esetben. És hát ugye látszik az, hogy nem kell túl sok turistával megosztanunk a placot, hogyha le akarjuk teríteni itt a törölközőnket. Tehát rendkívül komoly potenciálok mutatkoznak még meg India természetföldrajzi adottságaiban. A koronavírus járvány elmúlta után nyilvánvalóan a turisták ismét fel fogják fedezni maguknak az országot. Szerettem volna tehát ezzel néhány képpel felvillantani azt a természetföldrajzi változatosságot, amely Indiára jellemző, és ahogy mondtam, nyilvánvalóan ennek komoly hatása van a társadalomföldrajzi sokszínűségre, sokféleségre is. Például, hogyha rátekintünk India térképére, látjuk azt, hogy egy föderalisztikus berendezkedésű államról van szó, tehát tagállamok alkotják az indiai államot, 28 tagállam és 8 szövetségi terület osztozik jelenleg India közigazgatásán, ami a szubnacionális szintet jelenti, és ezek az államok, ezek elsősorban nyelvi alapokon szervezett államok. Ahogy mondtam, tehát rendkívül sokszínű az indiai társadalom, talán mondhatjuk azt, hogy a világ legheterogénebb társadalma él Indiában, és ez a rendkívül sokszínű heterogén társadalom ugye nagyon sokak szerint a 21. század egyik legjelentősebb erőforrása. De az elmondott természetföldrajzi különbségeken kívül melyek azok a társadalomföldrajzi alapok, amelyek ilyen sokszínűvé teszik ezt a társadalmat? Ugye India őslakói a Veddo-Ausztralid népek voltak, ugye Afrikából érkeztek meg az Arab-tenger partvidékén Indiába hatolva. Ma már csak a Dekkán legeldugottabb területein, illetve az Andamán és Nikobár szigeteken találjuk meg ezt az ősi embercsoportot. Az első nagy, komoly népességet megmozgató bevándorlási hullám a Krisztus előtt 4. évezredben zajlott le. A dravidák érkeztek ekkor Közép-Ázsia felől. Meg kell jegyeznem, hogy vannak kutatók, akik vitatják ezt a dravida beáramlást. Viszont én szeretném elfogadni ezt, és így is oktatom egyébként minden órámon, akik az északnyugati síkságok területén már a 3. évezredben igen fejlett városi, urbánus civilizációt hoztak létre. Ugye ezt úgy ismerjük, hogy indusvölgyi civilizáció, vagy Harappa kultúra, amely nagyfokú uniformitást mutatott, tehát a városépítészeti elemek, házak mérete, utcaszélesség, a közművek elrendezése, kutak, fedett csatornák, tehát mind-mind olyan vívmányokkal találkozhatott annak idején az, aki ekkor élt, amelyek a mai modern nagyvárosokban is megfigyelhetőek, és például innen származik a vízöblítéses WC-nek a innovációja is, hiszen itt ezekben az indusvölgyi civilizációhoz tartozó városokban már vízöblítéses toaletteket használtak, és a szennyvizeket például zárt csatornákon keresztül vezették el, és tisztítottan eresztették vissza az élővizekbe. A feltárt romvárosok közül ugye Harappa, Mohenjo-daro, Csanhudaro vagy Lotál azt bizonyítják tehát számunkra, hogy rendkívül magas civilizációs körülmények között éltek azok a dravidák, akik ezt a kultúrát létrehozták. Természetesen ez a kultúra is összeomlott egy idő után. Ennek az összeomlását nagyon sokáig úgy gondolták, hogy a bevándorló indo-árja törzsek számlájára írható, de ma már bizonyítékaink vannak arra, hogy ezt az összeomlást a földrajzi környezet megváltozása okozta. A folyók lefutásának változása, vízhozamuk változása, hiszen, ahogy az előadás elején említettem, a Himalája magasodik a háttérben, a Dekkán északi irányban mozog, közben keleti irányban meg is dől, tehát a folyók lefutása, a domborzat megváltozott, a Himalája felmagasodásával a monszun rendszer is megváltozott, a csapadékmennyiség változott. Ezáltal olyan földrajzi körülmény változással szembesültek az itt élők, amely elsősorban ugye a terményfelesleg eltűnésén, a gazdasági létalapot jelentő
mezőgazdasági termelésnek a megroppanásában volt tetten érhető, és ugye az eltűnő terményfelesleg azt jelentette, hogy a vidéki néptömegek a nagyvárosokba áramlottak szervezetlen formában, a városépítészeti megoldások megváltoztak, zsúfoltak lettek ezek a városok, egészségtelenné váltak, hiszen a közegészségügyi feltételek is romlottak, ezáltal a járványok is táptalajra leltek, tehát lassan-lassan ez az urbánus civilizáció hanyatlott, és ebben az időben érkeztek meg az indoárják is, akik egyébként ugye nagy állattartó nomád, félnomád népesség volt, meglehetősen harcias embereket kell elképzelnünk, és az itt talált dravidákat déli irányba nyomták, tolták, de egyébként ez a dravida civilizáció véleményem szerint a dél-indiai területeken tovább él, a nyelv is egyébként tovább élt, a dravida nyelv, és ma az indiai népességnek körülbelül 20%-a valamilyen dravida nyelvcsaládhoz tartozó nyelvet beszél. Tehát a itt talált veddo-ausztralid népek után megérkeztek a dravidák, majd a dravidákat követték az indoárják. Természetesen ez a rassz hovatartozásban is komoly változásokat okozott, a beszélt nyelvek száma is növekedett, de talán ami nagyon fontos az az, hogy tulajdonképpen az itt kialakult dravida civilizáció tovább él Indiában, ezért szokták azt mondani, hogy tulajdonképpen a világ egyik legrégebb óta fennálló civilizációja az indiai. Azt szokták indiai politikusok mondani, hogy ez egy olyan nemzetképző erő, ami ezt a rendkívül heterogén társadalmat cementálni, integrálni képes. Ennek az elképzelésnek a kritikusai pedig azt mondják, általában ugye baloldali liberális gondolkodók, hogy ez a történelem sáfrányizálása, ugye a sáfrányszín a hinduizmusnak a színe, és tulajdonképpen ezzel a sáfrányizálódással vádolják a jobboldali kormányt, holott gyakorlatilag Indiának, ennek a rendkívül sokszínű országnak szüksége van egy olyan társadalomszervező erőre, amely ezt a nagyon-nagyon sokszínű országot egybe képes tartani. Az árja bevándorlás következtében tehát a dravidák déli irányba szorulnak, és északon az indoárja civilizáció kialakulásával és az itt talált népeknek a beolvasztásával megindul egy olyan vallási fejlődés, egy olyan gondolkodásbeli, filozófiai fejlődés, ami tulajdonképpen a hinduizmus korai történelméhez tartozik. Ekkor ugye a világosbőrű, erős, harcias indoárják, akik az uralmuk alá hajtották az itt talált gracilisabb, sötétebb bőrű, kevésbé harcias dravidákat, ugye magukat elkezdik uraknak, nemeseknek, árjáknak nevezni, az itt találtakat pedig ugye daszjuknak, ugye ezek a sötétbőrű marhatolvajok, idézőjelbe téve, ezek a megkülönböztető jegyek, intézkedések voltak a varna rendszer, vagy ahogy itt Európában ismerjük, kasztrendszernek a csírái. Tehát tulajdonképpen a varna az színt jelent, alapvetően ugye a bőrszín volt az, ami alapján elkezdett először differenciálódni a társadalom. Majd az indoárják között is, ahogy a társadalmi-gazdasági munkamegosztás egyre inkább elmélyült, ugye kialakultak a szertartást végző csoportok, akik egyébként a tudást is továbbadták, ugye ők lettek a tanítók, a braminok, vagy ugye a nemesség, az uralkodók, a katonák, ők lettek a ksatriák, ugye a következő nagy társadalmi csoport vagy varna, de ugye voltak pénzemberek, akik ugye a kereskedelemmel foglalkoztak, akiknek földbirtokuk volt, ők voltak a vajsják, és voltak a fizikai dolgozók, a súdrák, tehát ez a 4 varna alkotta a védikus társadalmat, az ősi indiai társadalmat a kezdetekkor. És ez a
alapvető négyes felosztás differenciálódott a történelem során. Az indiaiak inkább a jati, a születés kifejezést használják, hiszen a általunk kasztrendszernek ismert társadalmi stratifikáció, társadalmi rétegződés, az ugye a történelem során egyre inkább bővült. Ma már több mint 2000 kasztot vagy varnát különböztetünk meg. De egyébként ez mindig biztosította a társadalmi munkamegosztást is, illetve ugye mi itt nyugaton hajlamosak vagyunk a kasztokra úgy tekinteni, mint egy antidemokratikus, rigid rendszer, ami a társadalmi mobilitást megakadályozza, de ugye ennek voltak azért jó oldalai is, hiszen a kasztok kvázi céhekként viselkedve a kaszt tagokat mindig segítették, soha nem maradtak egyedül azok az emberek, akik valamilyen élethelyzet változás következtében rosszabb körülmények közé kerültek, hiszen a kaszt tagjai segítették őket. Ugyanakkor ugye egy kaszthoz való tartozás némi demokratizmust is jelentett, hiszen a kasztnak volt pancsajatja, demokratikusan választott képviselőtestülete, akik demokratikusan döntöttek a vitás kérdések tekintetében. Ugye, tehát a hinduizmus, a brahmanizmus vagy a sanatana dharma, az örök világtörvény vallása tehát visszanyúlik kvázi 5000 évre, de voltak olyan reform mozgalmai a hinduizmusnak, mint például a buddhizmus a Krisztus előtti 6. században, vagy a jainizmus, amely tulajdonképpen a kshatriyák és a vajsják reform mozgalmaiként értékelhetőek, tehát akiknek a végrehajtó hatalom, illetve a pénzügyi hatalom volt a kezükben, ugye kvázi fellázadtak a braminok, a papok uralma ellen. Ez olyannyira sikeres volt, hiszen nagyon komoly társadalmi támogatottsága volt ezeknek a mozgalmaknak, hogy voltak olyan időszakok az indiai történelemben, amikor a hinduizmus szinte teljesen kiszorult a szubkontinensről, majd miután sikerült a braminoknak kiegyezni a vajsjákkal és a kshatriákkal, a hinduizmus vissza tudott kapaszkodni, és ma már ismét ugye a hinduizmus a legjellemzőbb és a legnagyobb tömegeket érintő vallás itt Dél-Ázsiában. A vallási reformmozgalmak mellett újabb és újabb vallások jelennek meg itt a szubkontinensen, tehát a Malabár part vidékén megjelenő muszlim kereskedőket a Krisztus utáni 6.-7. századtól követték Északnyugat-Indiában a katonai hódítók is. Ugye kihasználva az észak-indiai dezintegrációt, nagyon könnyű volt elfoglalni a szubkontinens északi részét. Európában és Magyarországon is valami hasonló játszódott le, ugye, amikor az ottomán birodalom terjeszkedett. És ugye az iszlám is megjelenik a szubkontinensen, amely természetesen egy újabb kulturális színező elemmé vált itt India területén. Egyébként az Indiába érkező népesség is kasztosodott mindig, így a muszlimok is, tovább fokozva azt a sokszínűséget, amely már eddig is jellemző volt. Persze azt nem hallgathatjuk el, hogy az iszlám hódítással olyan törésvonalak is létrejöttek az indiai társadalomban, amelyek sajnos a mai napig éreztetik a hatásukat. Például a muszlim és a hindu vallás összebékítésére született meg a szik vallás a 15. században, illetve szintén ugye a 15. századhoz tartozik az európaiak megjelenése, és ugye a katolicizmusnak a megérkezése. Azt meg kell jegyezzük, hogy Indiában már Krisztus születése után az 50-es években, 52-től keresztény hittérítők dolgoztak, de ugye az európai katolicizmus megérkezésével egy újabb színező elem jelenik meg a szubkontinensen. A portugálok, britek, dánok, hollandok, franciák követték tehát egymást, és ugye ettől kezdve megindul a gyarmatosítás, amelynek a legnagyobb haszonélvezője a Brit Kelet-Indiai Társaság volt, ugye az 1600-ban megalakult Brit Kelet-Indiai Társaság, amely multinacionális cégként gyarmatosította Indiát
tulajdonképpen. Ugye egészen 1857-ig, amikor is a brit korona veszi át a gyarmatosító hatalom szerepkörét, egy multinacionális cég gyarmatosította a szubkontinenst. Ugye a brit gyarmatosítást követően azt lehet mondani, hogy a briteknek köszönhetően India intézmény rendszere az meglehetősen nyugati színezetűvé vált. Olyan nyugati haladó elemek kerültek be az indiai politikai rendszerbe, amelyek máig élnek. És ne felejtsük el, hogy a Pax Britannica, a brit béke, a birodalmi béke megteremtésével a brit gyarmatbirodalom megteremtette Indiában a politikai egységet is. Ami ugye nyilvánvalóan nagyon komoly vívmány volt ebben az időben, és hát szokták még azt is mondani, hogy a brit gyarmatosításnak köszönheti India a lingua francát, azt a közvetítő nyelvet, az angol nyelvet, amely nagy hasznára van a modern Indiának egyébként. De azt sem szabad véka alá rejtenünk, ahogy a legelső dián láttuk, a brit gyarmatosítás, az európai gyarmatosítást követően tulajdonképpen az indiai gazdasági teljesítmény visszaesett, hogyha úgy tetszik, a britek kiszipolyozták Indiát, tehát nagyon-nagyon komoly gazdasági problémákat okoztak a szubkontinensnek a vívmányok mellett egyébként. Amikor jönnek a britek, az anglikán egyházak, ugye megjelennek itt a protestáns hittérítők is, tovább gazdagítva, tovább színesítve ezt az amúgy is rendkívül színes népességet. Ez egyébként azt jelenti, hogy például Észak-Kelet-Indiában vannak olyan tagállamai Indiának, amelyek keresztény többséggel rendelkeznek. Más vallások képviselői is az említett nagy vallásokon kívül megtalálhatóak a szubkontinensen, illetve Indiában. Például már nagyon korán megérkeztek a judaizmus követői, ezek a zsidó kereskedők a Malabár parti fűszerkereskedelmet kézben tartva, a világ többi részével kommunikálva, kereskedve segítették India ismertté válását a világ többi részén. De említhetjük például a párszikat, akik a mai Irán területéről érkeztek Indiába, nagyjából 70 000-en élnek párszik Indiában napjainkban, és olyan komoly, nagynevű, transznacionális vállalatokat tulajdonló családok neve juthat eszünkbe, amikor a párszikat halljuk, mint a Tata család, vagy a Godrej család, vagy a Vadia család, de említhetünk egy olyan pop ikont is, mint Freddie Mercury, ugye a Queen együttes énekese, aki szintén indiai párszi gyökerekkel rendelkezik, és ugye az eredeti neve Faruk Bulsara volt, ugye csak később vette fel a Higany Frédi nevet. A vallási megoszlás a legutóbbi 2 népszámlálás alapján tehát úgy néz ki, hogy az ország legnagyobb vallási közösségét a hinduk adják, mintegy 80%-kal. India nagyon sokáig a világ második legnépesebb muszlim országa is volt, hiszen több mint 140-150 millió muszlim lakik az országban, de 2,5 Magyarországnyi keresztény, vagy nagyjából 20 millió szik állampolgár, sok millió buddhista, jainista és egyéb vallási közösséghez tartozó népesség is lakja ezt a mozaikos országot. Megemlíthetjük a bahái vallás követőit is, és amikor ugye ezeket a vallásokat vesszük górcső alá, akkor nézve ezeket az arányokat, azt látjuk, hogy 1,9%, 0,4%. Hát ahogy erre a diára is fölírtam, tulajdonképpen ezek a alacsony arányban jelenlévő vallások is olyan nagy néptömeget jelentenek, mint például a szikek esetében a EU 6. legnépesebb országát alkotnák, hogyha mondjuk egyszerre minden szik ide költözne Európába. A
vallási hagyományok, meggyőződések és előírások jelentős mértékben befolyásolják az adott vallási közösségnek a társadalmi-gazdasági életét, ezáltal a nagy számok törvénye alapján, hiszen a hinduk is nagyjából 1 milliárdnyian vannak, világgazdasági jelentősége van ezeknek a vallásoknak és az előírásaiknak itt Indiában. Néhány képpel szeretném színessé tenni ismét az elmondottakat. Ugye említettem azt, hogy az indiai őslakók a veddo-ausztrálid népek közé tartoztak, ugye negritók és indo-melanid névvel illetjük őket. Hogyha a Dekkán belső területeire utazunk, akkor nagyon sok olyan törzsel találkozhatunk, akik ezekhez a arraszokhoz tartoznak, és hát nagyon érdekes, sokszínű törzsi életet élnek a mai napig ezek az emberek, és nagyon érdekes ugye látni azt, hogy mennyire sokszínű ennek az országnak a népessége. A veddo-ausztrálidok után a dravidákat említettem, és említettem azt is, hogy ez a népesség észak-nyugati irányból dél-délkeleti irányba húzódott az Indo-árja beáramlás elől, és ugye Dél-Indiában azokat az építészeti és kulturális hagyományokat tovább vihették, amelyek az indusvölgyi civilizáció sajátjai voltak. Például a szakrális fürdőmedence templomvárosokba helyezése, ugye a templomvárosok bejáratát ugye magas gopuramok teszik láthatóvá. Ezeken a gopuramokon az indiai mitológia, a hindu mitológia mint egy képregényként jelenik meg előttünk, ezek a színes figurák, mitológiai alakok népesítik be ezeket a gopuramokat. És ahogy mondtam, ezeknek a dél-indiai templomoknak mindig szerves részét képezik a közösségi szakrális fürdésre való medencék. Ugye Indiából nagyon sok minden érkezett Európába, elég csak az arab számoknak apostrofált, matematikában használt jeleket említeni, amelyeknek ugye szintén indiai eredetük van, de például Európában a mindennapi fürdés gyakorlata is Indiából terjedt át, hiszen az 1600-as, 1700-as években az európaiak nem feltétlenül arról voltak híresek, hogy rendkívül higiénikus és tiszta környezetben élnek, és a személyi higiénia sem érte el azt a szintet, amit Indiában elért. Említettem a buddhista vallás megjelenését, ugye Krisztus előtti 6. században vagyunk, és ezek a korai buddhista épületek India szerte megtalálhatóak a mai napig, annak ellenére is, hogy a buddhizmus Indiában elveszítette a jelentőségét, ahogy láttuk a táblázatban, 0,7-0,8% a lakosságnak vallja magát buddhistának, de ezek az egykori buddhista épületek, például Sanchiban, Madhya Pradesh államban a világörökség részét képezve nem csak hogy színesítik a indiai kulturális örökséget, hanem egyúttal a világörökség részének is nyilvánították ezeket az épületeket. Gyönyörű, szép, igen magas művészeti színvonalról tanúságot tevő tóranákkal, kapubejárókkal díszítették ezeket a buddhista sztúpákat, amely az említett dél-indiai templomokhoz hasonlóan tulajdonképpen a történészek számára is képregényt jelent, hiszen az akkori életnek minden mozzanatára kiterjedt az itteni művészeknek a figyelme, amit kőben örökítettek meg, ugyanúgy, mint a nirvánába készülő Buddhát. És hát ugye azok a helyek, amelyek Buddha lábnyomát őrzik, a megvilágosodásának a helye, az első tanításának a helye, születésének helye és halálának helye, a buddhista zarándokutak részét képezik. Itt például Bodh Gayában láthatóak azok a Tibetből érkezett buddhista szerzetesek, akik Buddha lábnyomába tették a saját lábukat. A jainista vallás a rendkívül színes és rendkívül gazdagon díszített templomairól híres. Itt például egy
plafont látunk az egyik jainista templomból. Hát nem igazán lehet megkülönböztetni, hogy ez textil, elefántcsont, vagy éppen fehér márvány, ez utóbbiról van szó. Tehát ezek a jainista mesterek hihetetlen precizitással és esztétikai érzékkel dolgoztak annak idején. És ezeknek a vallási közösségeknek a képviselőit lépten nyomon láthatjuk Indiában, ugye a legextrémebb módon úgy, amikor ezek a jainista zarándokok maguk előtt söpörve a földet közlekednek, szájuk elé egy kendőt kötve közlekednek, nehogy véletlenül egy rovart beszippantsanak, és ezáltal annak a halálát okozzák, illetve nehogy rálépjenek esetleg egy élőlényre, és ezáltal azt elpusztítsák. Hát ugye ebből következik az is, hogy például a jainista hívők számára a mezőgazdasági tevékenység az nem megengedett, hiszen a mezőgazdálkodás során meglehetősen sok életet is elpusztítunk, gondoljunk például a szántásra vagy az ásásra. A hindu vallás egyik legszentebb helyén járunk, folytatva itt a vallási közösségeknek a feltérképezését, ugye Varanasiban talán érthetővé válik ennek a halott égető Ghatnak, lépcsőnek a láttán az, hogy Mark Twain mire gondolt az idézett mondatai megfogalmazása közben. De a hindu vallás olyan fantasztikus templom komplexumokat is létrehozott, mint például Madhya Pradesh államban szintén, ugye Khajuraho területén a világörökség részét képező templomok, amelyek leginkább ugye a nyugati világban az erotikus szobrairól híresek. Ugye ez egy olyan vidék, ahol a falvakat járva, a tanyavilágot járva az ember több ezer éves műemlékekbe is botlik, úgyhogy a jellegzetes rurális falusi táj kiegészül történelmi elemekkel is. Dél-Indiába eljutva az egy tömbből kifaragott gránit templomok területére, monolit templomok területére is eljuthatunk. Tamil Nadu államban ugye ez a tengerparti templom ilyen. Mahabalipuram területén olyan monolit templomokat találunk, és olyan reliefeket, amelyek szintén nagyon korán megszülettek, és fantasztikus művészeti érzékről és egyébként technológiáról is árulkodnak számunkra. Hogyha Bengálba megyünk, ahol ugye egy alluviális feltöltött síkság területére jutunk, akkor nyilvánvalóan olyan anyagokból építkeztek, amely anyagok rendelkezésükre álltak, hiszen itt nincsenek kemény kőzetek, itt agyag van, tehát az agyagból épített téglákból épültek itt föl azok a templomok, amelyeket például Bisnupurban, Nyugat-Bengál államban látunk. Ez a hindu építészeti stílus még számtalan más érdekes zarándokhelyet és épületet hozott létre, például ugye a vízhez való hozzáférés kényszere szülte a lépcsős kutaknak a hihetetlen gyönyörű formáit, megoldásait, vagy a későbbiek során a hindu maharadzsák épületei, palotái voltak azok, amelyek ma a turisták figyelmét megragadják, például Jaipurban a Szelek palotája, a Hava Mahal, amely a legtöbb Indiáról készült képeskönyvben szerepel. És ugye ezeknek a épületeknek a belső udvarait is fantasztikus színekkel díszítették, rendkívül aprólékos festészeti technikával és technológiával, amely méltán helyezi Indiát a világturizmus fókuszába. De a később érkező muszlimok is igen jelentős újításokkal gazdagították India épületállományát. Például megjelennek ugye a mecsetek, megjelennek a minaretek, itt például a Delhi Qutb Minar nevű mecset udvarát látjuk a minarettel a háttérben, amely egy 73 méter magas épület, előtérben pedig a Krisztus utáni 400-as években kovácsolt, soha nem rozsdásodó vasoszloppal, ami szintén ugye arra utal, hogy a korai indiai társadalom
rendkívül magas technológiai szinten állt. A Kutab Minarról néhány fotó más perspektívából is, amely természetesen Korán idézetekkel díszített épület. Az iszlám hódítás, a muszlim hódítás egészen Dél-Indiáig jutott, a Dekkán déli területeire, Bijapur, Golkonda, és még ezeknél is délebbi területeken is megjelennek a muszlim hódítók és épületeik. A legtöbb muszlim épület, amit Indiában találunk, vagy síremlék, vagy mecset. Az egyik leghíresebb ilyen síremlék Humájun mauzóleuma, az egyik első ilyen, amit a mogul uralkodók építettek Indiában, amely Delhiben vörös homokkőből és fehér márványból készült, és egyébként szintén a világörökség részét képezi. De talán a leghíresebb ilyen mauzóleum, sírhely, az a Taj Mahal, amelyik a világ egyik legemblematikusabb épülete, az egyik legismertebb épület a Földön, amely fehér márványból épült leginkább. Ugye maga az épület váz egyébként téglából van, de fehér márvánnyal burkolták, és talán a legközkeletűbb tévedés ehhez az épülethez kötődik, hiszen az örök, halhatatlan szerelem szimbólumának tartja ma a világ, de az igazság azért ennél prózaibb, hiszen az építtető Shah Jahan saját magának terveztette és építette egyébként ezt a sírt, csak mivel a felesége előbb meghalt, ezért a hölgy került először itt végső nyughelyre lelt. Aztán ugye a romantikus európai történetírás úgy fordította ki ezt a sztorit, hogy ugye a legkedvesebb feleségének építette az uralkodó. Hát ezek a mogul uralkodók nem voltak egyébként azért annyira széplelkű emberek. Sokszor a fél családjukat ki kellett, vagy az egész családjukat írtani ahhoz, hogy trónra lépjenek. Tehát nem elsősorban a romantikus beállítódásukról voltak híresek, saját maguknak szerettek volna emléket állítani, hogy a szerény Shah Jahan, vagyis a világ ura elnevezés is erre utal, de az európai romantikusok utikönyvekben ránk hagyományozták ezt a szép történetet, hogy az örök és múlhatatlan szerelem emlékét láthassuk a Taj Mahalban, ami egy fantasztikus épület, méltán a világ örökség része, és természetesen méltán a világ egyik legismertebb műemléke is, és mindig más arcát mutatja ez az épület, attól függően, hogy melyik napszakban, melyik szögből fotózzuk, éppen ugye vasárnap vagy hétköznap járunk-e ott. Természetesen nem csak a nyugati turisták számára jelent attrakciót a Taj Mahal, hanem a belföldi turisták számára is, hogy egyre nagyobb a zsúfoltság egyébként, hogyha az ember ide látogat a Taj Mahalhoz, tehát akár órákig tartó sorbanállásra is föl kell készülni, mint például az európai turista célpontok többségénél koronavírus előtti koronavírus előtti időket tekintve. Agra egyébként nem csak a Taj Mahalról nevezetes, hanem például itt olyan mogul épületek találhatóak még, mint az Itimad-ud-Dola, vagy Baby Taj, vagy a Vöröserőd, az agrai Vöröserőd, amelyik szintén a világörökség részét képezi, vagy Akbar uralkodó, mogul uralkodó mauzóleuma, ami szintén egy fantasztikus épület. Akbar ugye itt a környéken egy új fővárost is szeretett volna építeni, Fatehpur Sikrit, amely szintén vonzza a turisták tömegeit. Ugye említettem a szikh vallás létrejöttét a 15. századhoz kapcsolódóan. Ugye a szikheknek az aranytemplom Amritsarban a legszentebb helyük, szintén turisták milliói keresik föl ezt az épületet, akár ugye szakrális céllal, vagy csupán idegenforgalmi céllal. És a kereszténységnek ugye azt a pillanatát örökíti meg ez a szoborkomplexum, amikor Tamás apostol 52-ben Dél-Indiában brahminokat térít meg, ezáltal ugye
a keresztény világ határait szélesíti ki, és láttuk, 2,5 magyarországnyi indiai ember követi a keresztény vallást. Ugye rendkívül sok egyházra és vallási csoportra oszlanak a keresztények Indiában. Ennek megfelelően ugye az építészeti stílusok is mások, egészen általunk megszokott barokkos templom belsőtől kezdve a legpuritánabb protestáns templomokig megtalálhatóak itt ezek az épületek. A britek sem távoztak itt anélkül, hogy ne hagytak volna komoly építészeti nyomokat Indiában. Például Kalkuttában, vagy a mai nevén Kolkatában a Victoria Memorial szintén a brit uralomhoz kötődik, de anglikán templomok, brit temetők színesítik tovább azt az építészeti és kulturális örökséget, amely Indiát addig is rendkívül sokszínűvé tette. Nagyon sokszor elmondtam az előadás során a sokszínűséget, a változatosságot. Ugye ez a sokszínűség, amely egyébként a hindu vallásnak is a sajátja, hiszen a hindu vallásban soha nem létezett olyan nézőpont, hogy azok, akik más elveket vallanak, azok eretneknek tekinthetőek. Tehát a hinduk igyekeztek azokat a heterodox elemeket is integrálni a hinduizmusba, ami közös eredetet mutatott az ősi hinduizmussal. Ugye a buddhizmus és a jainizmus azért vált ki a hinduizmusból, mert a buddhisták és a jainisták nem fogadják el a védák szent könyv jellegét, de azáltal, hogy a hinduizmusban mindig új hitelvek és irányok jelentek meg, ez egy igen toleráns vallássá és sokszínű vallássá válhatott. Ez a tolerancia pedig a mai világgazdasági körülmények között egy nagyon fontos gazdasági előnyt is jelent. Ugye Paul Johnson brit történész mondta azt, hogy India is jó példa, a hindu vallás a természetéből adódóan toleráns, a maga furcsa módján megengedő. Jawaharlal Nehru és leszármazottai szocialista rezsimjének állama intoleráns, tiltó és groteszk módon bürokratikus volt. Mára a helyzet megváltozott, és a gazdaság szárnyal. Magukra hagyatva az indiaiak, ahogy a kínaiak is, mindig prosperáló közösségeket alkotnak. Vegyük például az Ugandában élt indiai közösséget, akiket a szörnyű diktátor Idi Amin száműzött, és akiket a sokkal toleránsabb brit közösség befogadott. Most több milliómos van köztük, mint bármely más Nagy-Britanniába újonnan bevándorolt csoport tagjai közt. Ez is jól példázza, hogy a kemény munka, az erős családi kötelékek és az odaadó tanulás milyen messzire juttatja azokat, akiket minden földi vagyonuktól megfosztottak. Tehát Paul Johnson is kiemeli azt a toleranciát és azt a sokszínűséget, ami a hindu vallásra jellemző, mintegy a mai világgazdasági körülmények között előnyt kovácsolva ugye ebből. Összefoglalva az elhangzottakat, tehát kiemelhetjük, India a Föld legmozaikosabb, legsokszínűbb állama, 28 tagállam és 8 szövetségi terület alkotja. Ugye 1,3 milliárd ember lakik Indiában, jelenleg Kína után a világ második legnépesebb országáról van szó. 2030 táján, 35 táján minden bizonnyal India lesz a Föld legnépesebb országa. Indiában 22 hivatalos és 845 egyéb nyelv és nyelvjárás létezik, ebből 42-t több mint 1 millió anyanyelvi szintű ismerő beszél. Ahogy láttuk, több rassz és alrasz keveredik, 5000 éves kultúra és napjaink legmodernebb high-tech iparágai vannak jelen az országban. Ugye egy 5000 éves filozófia, 5000 éves vallás és a hold expedíciók, vagy atomerőművek és nukleáris technológia is megfér egy államon belül. Az egészségmegőrzés évezredes hagyományai is jelen vannak Indiában, ki ne hallott volna a jógáról, vagy az ajurvédáról, de sajnos olyan jelenségekkel is találkozunk,
amelyek a globalizáció árnyoldalait jelentik, hiszen azok a nagyvállalatok, például vegyipari vállalatok, amelyek Indiában is jelen vannak, sokszor fittyet hánynak a környezeti előírásokra. Például vannak Indiának olyan területei, ahol a vegyipar kibocsátása következtében a felszín alatti vizekben 96-szoros a higany tartalom. Ebből következően például abban a körzetben az emberek körülbelül 60%-a fogyatékkal kénytelen élni. De ugyanakkor Indiában jelen van az egészségturizmus is. Nagyon sok olyan nyugati állampolgár utazik Indiába, akik mondjuk valamilyen szépészeti műtétre vágynak, vagy esetleg valamilyen hagyományos orvosi beavatkozást keresnek olcsóbban. Ugye ők egészségturisták, például akik egy csípőprotézist szeretnének beépíteni, sokkal olcsóbban megtehetik Indiában, mint Európában vagy Amerikában. Ahogy láttuk, India világvallások szülőföldje, rendkívül színes vallási összetétellel rendelkezik, nyilvánvalóan ennek megfelelő mértéktartó filozófiával, ugyanakkor India, ha mondhatjuk ezt egy picit pejoratíven, a pénzhajhászok paradicsoma is, hiszen a leggazdagabb 10 ember közül 2 indiaiak, és a leggazdagabb 100-ban pedig 7 indiai nevet találunk. Jelen van tehát az országban a szórakoztató, habkönnyű, mindennapok gondját elfeledtetni kívánó filmipar, Bollywood, ugye India a világ legnagyobb filmgyártója, és a már sokszor hivatkozott mértéktartó filozófiai iskolák is. Az élőlények tisztelete számunkra furcsa tisztelete, és a brutalitás is megjelenik ebben az országban. A Föld legnépesebb demokráciája egyben India, de egyébként a legrégebben hatalmon lévő politikus dinasztiák is megtalálhatóak Indiában. India a szolgáltatás exportjáról nevezetes napjainkban, ezért nevezik ugye a világ hátsó irodájának, de egyébként lakosságának közel 70%-a vidéki, falusi, lakos, rurális terekben él. Tehát olyan ellentéteket találunk ebben az országban, olyan sokszínű ez az ország, hogy sehol máshol a Földön nem találkozhatunk. Nyilvánvalóan ez rendkívül vonzóvá is teszi egyben, talán sokak számára taszítóvá is. Az előadás során azt igyekeztem bizonyítani, hogy számomra mi az, ami rendkívül vonzó és attraktív Indiában. Ahogy kezdtem az előadásomat, az volt a álmom és az volt a vágyam, hogy ebben az országban hosszú éveket tölthessek el. A Delhi Magyar Kulturális Intézet igazgatójaként erre alkalmam nyílt, hogy végezetül néhány olyan képet szeretnék önöknek megmutatni, amelyek némi bepillantást engednek ebbe a tevékenységbe. Itt az egykori kulturális intézet épülete látható, egy brit időszakban épült villáról van szó, és az egyik kedvenc programunk a gyermekrajzverseny. Igyekeztünk olyan programokat szervezni, amely magyar-indiai kooperációban valósul meg. Például az a gyermekrajzverseny arról szólt, hogy indiai gyerekek meghallgattak magyar népmeséket, és az általuk elképzelt történeteket kellett lefesteniük, megrajzolniuk. Fantasztikus alkotások születtek a gyermekrajzverseny során. Amikor Kőrösi Csoma Sándor évfordulójához érkeztünk, akkor a nagyobbaknak Kőrösi Csoma Sándor témakörben kellett előzetesen kutatniuk. Kőrösi Csoma Sándor munkásságát kellett egy kicsit alaposan átnézniük, és ez alapján kellett nekik rajzolniuk, és hát fantasztikus alkotások születtek ezektől a 14-15 éves gyerekektől. A másik, amire nagyon büszkék vagyunk, a Sziráki Gábor koreográfussal készített kortárs táncjáték, az Együgyű Misó, amelyik egy magyar népmesére, érdekes módon ezt I. és Gyula jegyezte meg, az Együgyű Misóra készített egy indiai zeneszerző magyar elemekkel zenét, Gábor pedig ugye koreografálta indiai táncosokkal a táncjátékot.
Hát meg kell mondjam, ez természetesen igen költséghatékony is volt, hiszen nem kellett egy egész balettársulatot Magyarországról Indiába utaztatni, hanem tulajdonképpen csak a koreográfus volt magyar. Így jött létre egy jellegzetes indiai magyar kulturális termék, az Együgyű Misó táncjáték, amit azóta többször bemutattunk és bemutattak Indiába. Erről látnak most néhány képet. És hát nagyon büszkék voltunk arra, hogy az indiai sajtó is, az indiai média is figyelte a mi tevékenységünket, és a programjainkról rendszeresen tudósított. Ezek közül választottam ki néhány újságcikket zárásképpen, és aki esetleg a nézők közül szeretne kicsit többet megtudni attól, amit most én itt dióhéjban felvillantottam önöknek, némi olvasnivalót is hadd ajánljak, a felhasznált és ajánlott irodalmat az utolsó 2 dián szedtem össze. Nagyon szépen köszönöm a figyelmüket, mindenkinek jó egészséget kívánok, viszontlátásra!